mindenki! Én B-Gamer vagyok, és ebben a videóban csapdákat fogok bemutatni. Hát az első egy egész kis könnyű csapda. Jó, én most nem fogom ezt nyugodtan készíteni. Tegyük fel, hogy valaki túl nem látja ezt a kis ügyességet. De akar menni a házba. Mondjuk ezt itt felesleges, de mondjuk 7 blokkra kell, mondjuk nem muszáj, mert nem is oda megy. Akkor az lesz. Nem az az, hogy mindjárt megmutatom. Ez történik. De ha ezt kiütjük, akkor vége az egésznek. De én azt fogom mondani, hogy ehelyett majd rakunk aranyat. Hogy is TNT-t rakunk meg még más helyre is. Na, még ide egyet. De így. Jó, és így. Egy ilyet, és ne. Jó, bejött a csávó, és akkor szevasz. Ez Survival-ban ez egy olyan halálos lett volna, hogy olyan, hogy így leesett, felrobbant rész, és köré raktam alá még egy ilyen csomót, és akkor így elrobbant, és nézd, ide kidobott a TNT-t, és hát ekkorát robbantott. Na, ez volt az első csapdám. Na hát van még egy, de mondjuk ezt szerintem rosszul építettem meg. Hát, elég rosszul. Mindegy, akkor jól építem újra, ezt eddig kivágom. Egy másodperc is jövök. Na, újra itt vagyok. Építettünk gyorsan egy kis csapdát. Na, tegyük fel, hogy most ott van egy blokk, egy láda, és nincs benne semmi, de ezt nem tudják. Tudjuk itt. Igen, és 7 távolságra kell. Na, mi most még nem jöttünk be. Igen. Na, és akkor így vagyunk. Nem látja, hogy ott a izé. Igen, így. Na. Ki akar menni? Nem tud. Ki akar menni? Nem tud. Na, azért nem tud, mert ezt így lerakjuk. Rakunk rá ilyet. Mondjuk ki tudják ütni. Na, így. Ja, igen. És akkor na, így rakunk rá ilyet. És akkor ezt így, ilyet is kell rakni, és akkor ellemecsözte. Igen. Na, akkor még építek egy csapdát. Ami hát elég könnyű. Ja, kell a chest. Akkor. Most eszembe jutott egy. Mondjuk ez is olyan ajtós. Hol van már? Amúgy ezt YouTube-ról néztem, Game Monster-től, meg egy másik videósról is, amúgy Game Monster is van velem. De ezt alapból tudtam. Na hát, akkor most 7 távolságra kell mindenképp, de én most 9 távolságra építettem. Nem tudom miért. Na igen. Jaj, de nem ezzel kell volna. Tegyük fel, hogy földdel van építve. És fel van fedve a teteje, mert amúgy anélkül számít vele. És vissza is jön a Game Monster.
Na, most már 10 távolságra építettem. Na és akkor az egészben a legfontosabb a talaj, meg hogy be lehet fenni, de én beszoktam, de amúgy nem muszáj. Én úgy tudom, hogy muszáj. Akkor jól tudom. Úgyhogy sokat kell ütni a izét. Tudjátok mit? A földet. Tegyük fel, már elmondtam előbb, hogy a fal az nem ilyen alvilági homokból van, hanem kőből vagy földből. Mindegy. És akkor én és kiszétel. tudom. Kőből. Vagy tudjátok miből? Na, érkezem. Igen, és majd kell hozzá egy mód. Majd azt csinálok egy kivételes videót. Tutorial? Azt. Én már csináltam. Na igen, így bemész. Úgy van semmi. Ki akarsz menni? Tudsz. Mivel nem kőből raktad. Ja, igen, kőből kell rakni. Na. Mivel, hogy ebbe egy kicsit belesüppedsz, és a kő meg ugye magasabban van, és amíg belesüppedsz, ezzel nem tudsz kivenni. De csak azt muszáj kőből rakni. De csak azt muszáj ott kőből rakni, ott a tetejét kijavítod, és ennyi. Csak azt ott, azt a 3 blokkot vagy mi. Ja. Meg ott az alját, azt a 2. De muszáj ja. Melyiket akkor azt ott? Meg ott az alján. Aha, csak ennyi. Minecraft elég komolyan megoldotta, hogy csak így nem tudja, hogy miért ragad be. Nem tud kimenni. Úgy, hogy Game Master előbb elmagyarázta. Na hát, de kreatív. Elkezdve adibáltak. Az a kutya? Ja, nem mindegy, és akkor Az a Suzy. Game Master meg tudja újra nekem építeni ezt a facsapdát? Igen, meg tudom. Köszönöm szépen. Na hát ez ennyi lenne, gyerekek, hogy először ültettek egy fát. Ugye gondolom, ezt mindenki tud. Egy ilyen... hol is van az? Egy ilyen oak slappinget. És utána pedig egy ilyen bone vagy csontliszt, vagy mi az. Azzal elültetitek, és amint ez megvan, itt kiássátok, ugye, jó, megvan minden, oké, és itt leástok, mindjárt mondom, hány blokkot is, leástok, amíg, hát olyan 1, 2, 3 blokkot, ez így a felsővel együtt 4, és ezt így körbe ássátok. Aztán, hogyha ez megvan, akkor mindjárt jelentkezem. Na, és akkor itt hogy fogunk, meg is építettétek, és hogyha mindez megvan, csak végén már nevetted, és ez még megvan, akkor elkezditek redstone-ozni. Állj le! Elkezditek redstone fákiázni. Redstone fákiázni. Fákiázni. És itt felül ugye így hagyjátok. És akkor TNT-t kell rakni alá? Ezt, Dik. hát igen, másik oldalról.
így, lekapcsoljátok, ez nagyon fontos. És Ja. annyi TNT-t rakhattok, amennyit akartok igazából. Nem sokat. Jó, akkor nem fogok sokat rakni. És akkor... hogy ez kész lesz. Akkor ugye megvan ez. És befeditek felül fű Na, esik blokkal. már az eső. Vagy a Minecraft. Vagy a Minecrafting table. És akkor, hogyha ez megvan, tegyük föl, hogy jön egy player. És ki is És hogyha sok TNT-t raktok, akkor már nem lesz olyan. Meghallja. Hogyha nincs hang, nem hallja természetesen. Hogy sok TNT-t raktok, akkor vége van a playernek. De hogyha ő nem raktok olyan sokat, hát akkor meghallja, és akkor vége van. Na gyerekeket, köszönöm a figyelmet. Ennyi lett volna, amit én így magyarázok. Igen. Na hát akkor én még csinálnék egy videót, egy csapdát. Most találtam ki. Precíz. Egy kezdő is meg tudná simán csinálni. Jaj, de jó, hogy ezt... Jaj, nem, ezt meghagyom. Na ezt. Ezt itt kiizélem. Kiütöm. Igen. Így. Na így. És akkor a vasajtóm. Mondjuk ezt most találtam ki, úgyhogy lehet nem lesz olyan jó, de próbálom. Nem így kell építeni, na. Pont nem most sikerült ki, amit akarok. Mi is kell nekem ez? Na, akkor hol van? Mit is akartam? Ja. Az a vas? Igen. Nem, az a... Az valami iron, Ez a Pleasure Bright. Warframe. Várjál? Pleasure Bright. Hát, ez kb. Megvan 7, nem? Jó. Körülbelül megvan. Ha nincs, akkor meg így jártunk. És ez mi akar lenni? Ugye van, csak. Ki akar menni? Nem tud. Ki akar menni? Nem tud. Nem tud. Nem tud. Nem tud. Ó, de nagyon precíz, hogy próbáljam ki. Nem tud ki. De nem lehet hívni. Mert akkor TNT-t adunk alá. Nem tud kivenni. Hozd, de Nem tud komoly. kivenni. Jó. Érted? Bejön egy betűt, de kimenni nem. Na jó van, így megoldható, de... De, ja, bocsánat, nem fejeztem be. Jó, de értem, de hogy jön be? Ja, mondjuk ott bejön, és akkor... Na, átugrik. Adja, megmutatom. Adja. Bárki érre? De nem, még ne lép rá. Jönnek lényeg. Jön a difficult, mondjuk így futva. Nem, hogy jön a player, így befut. Jaj, biztos. Várja. Így. Jaj, nem tudok kimenni. Nem. Hát ez tényleg jó csapda. Látod, milyen feltaláló vagyok? Egy csapda föltaláltam. Nem gondoltam volna. És akkor ott kirobbant. Hát vége van. Na, hát végén dobognak. Na hát ennyi lett volna ez a videó. Hogyha tetszett, akkor dobjátok egy lájkot, osszátok meg Facebookon, vagy ahol akarjátok. Én B-Gamer voltam, és itt volt velem Game Monster. Sziasztok! És hát jövök majd egy újabb videóval nem sokára. Sziasztok!